Ivan Nesztorov a cég kereskedelmi igazgatója reméli, hogy végül is elállnak majd a vállalat eladásától, mivel a vevő, a kínai Guannan konzorcium eddig még nem fizetett semmit, sőt egyfelől a község és a minisztérium, másfelől a kínaiak között adásvédeli szerződés sem született. A borgazdaságot gyanús körülmények között júliusban árverezték el 5 millió 300 ezer euróért. Mi trenutno na zalihama imamo 8,5 milliona litra vina. Csak a raktáron lévő boraink értéke megközelíti a 4 millió eurót. Az idei szüret jónak ígérkezik, hogy 2,5-3 millió eurós haszonra számítunk. Így a cég eladási árával kapcsolatban a nézők is levonhatják a következtetéseket. A borgazdaság kis részvényesei az Alkotmánybírósághoz fordultak, mivel az állam a cég 100%-át adja el, miközben annak csak 72%-os tulajdonjogával rendelkezik. A korrupcióellenes tanács közleményt adott ki, melyben az áll, hogy a borászat eladása fölveti a rendszerbeli korrupció gyanúját.